ha szikra van, ha benzin van, akkor annak a motornak mennie kell, ugye? Ezt szokták mondani a kispisták, meg még én is ráadásul ezt szoktam mondani, de ugye még azért egy-két elem hiányzik belőle, mondjuk a környezeti egybár nyomás, a levegő, ugye, az nagy általánosságban mindenütt adott, legalábbis itt a Földön, hát a Holdon hiába indítgatnánk ezt a picényke kis intrudert, ugye ott baszna még pöffenni se, úgyhogy csak a Földön próbálgassátok, ne menjetek vele a Holdra, és még ugye elmaradhatatlan, ahhoz, hogy a motorkerékpár működjön, ugye egy kis kompresszió, ami ugye eladásnál ott szokták felejteni a tulajdonosok, és akkor csodálkozunk, hogy nem megy a motorkecske. Na, őnála ugye mind ez a 4 fő elem, tehát szikra, üzemanyag, levegő és kompresszió is megvan, és mégsem ment ez a motoros bicikli kecske. Ugye el lett ide szállítva hozzám. Én életet leheltem bele, ugye, mert agyonra volt szoppatva, tehát le volt lebenzinőződött a gyertya, de kapott 2 új gyertyát, és végül is beindult szívató nélkül. Eme kecske működött is, nem is rá járt olyan rosszul, lejtette a fordulatot, megvette a fordulatot is, miután már bemelegedett, de viszont ugye ez egy kibaszott, egy elbaszott, egy motorkerékpárja a Suzuki-nak, ugye ez egy intruder, és itt ugye 2 karburátor van, 2 teljes mértékű különböző karburátor, ami ugye itt a 2 henger közt helyezkedik el egy darab karburátor, és itt hátul még egy karburátor. Ez a karburátor helyezkedik el hátul, illetve ez ugye az egy vízszintesen, ez pedig egy függőlegesen álló karbi. Ezt valószínűsíthetően, hogy a Suzuki gyárban, nem is tudom, egy vasárnapi műszakba 3 liter vodka után találták ki a mérnökök, mert az éber brutál szétszedni is, meg összerakásról ne is beszéljünk, ugye. Tehát ez teljes mértékig itt a előső és hátsó henger, az teljesen külön életet él egymástól, mert persze be lehet ezt szinkronizálni, aki ért hozzá, de ez a büdös életben nem lesz olyan, mint hogyha ide fölbasztak volna csak egy sima, egy torkú karburátort, és akkor az egy karburátoron keresztül zabálna ez a 2 henger, attól nem kell jobb. Ugye a Harley Davidson az nincs túl kombinálva, egy karbi, azt akkor mész, ágyez, bugyez, de a Suzuki-nak annak meg kellett variálni, ugye itt a szinkronos is bovdeneken keresztül kell szinkronizálni, meg az anyám picsája. Na mindegy, a lényeg ugye, hogy ez a kecskét valójában azért szedtem szét a karburátort, mert ugye ez a függőleges karburátor, amint lehet látni is, ugye be is folyt, meg ugye okátta kifele az úszóház tömítésen, valójában az üzemanyagot, amint lehet látni, az úszóház tömítés teljesen színel az úszóház pohárnak a síkjával, úgyhogy eme csodálatos tömítést, ezt cserélni fogjuk természetesen mind a 2-ben, a hátsóban is, illetve az elsőben is. Ugye cserélünk benne fészket, mert ez a fészek is úgy jött ki, ugye, hogy nem roncsolásmentesen jött ki, mert annyira bele volt ugye gyógyulva. Van nekem itt egy ilyen erre a célra teljes mértékig tökéletesen megfelelő csavar kiszedő, ez ugye ez ilyen sűrű. Ha fókuszálna ez a nyavaj, akkor meg tudnám mutatni, de mindegy.
és akkor ezzel tudom kihúzni magát a tűfészket, ugye onnan a karburátor házából, és hogyha azzal se jönne, ugye akkor meg kell melegíteni. Úgy már nagy általánosságban mindig ki szokott jönni ez a kicsinke kis szentlószar. Azon kívül ugye volt már ez már pitakolva, nem tudom miért nem fókuszál a kamerám, de mindegy, érjétek bele ilyen homályos képekkel. Ugye az Atya Úristen is szét van rajta baszva, ahány csavar annyiféle, majd ezt is valami egységes csavarral ugye helyettesíteni fogom, ki lesz belőle dobálva az összes, ami szar, de hát majdnem mindegyik szar, természetesen szarra volt húzva az összes szar, szóval szar. Hát meg lehet látni, hogy ugye tiszta retek az egész. No de, majd az orvoslásra kerül, és akkor fel lesz pattintva erre. Ja, egyébként nem is mondtam, hogy egy 400-as Intruderről beszélünk. Nem elég, hogy Suzuki Intruderről beszélünk, ugye, mert mint említettem, a Suzukinek a legjobban elbaszott ócskavassa, még ráadásul belpiacos 400-as, és ez is egy ingyé potyán kapott ajándék. Motorkerékpár, ugye ajándéklónak nem kell nézni a fogát, de már múltkor is mondtam, hogy a legnagyobb ellenségetek a környezetetekben lapul, és az a jótevő rokonok, aki egy ilyen csodálatos motorkerékpárral meglepi az embert akár karácsonyra vagy születésnapja alkalmából, mert ezzel csak szopni lehet. Na, meg természetesen ugye külföldről van, hát honnan is lenne külföldről, ugye gondolom, hogy Deutschlandiából van, mert csodálatos belpiacos 400-as Suzuki Intruder, és ugye hát ilyenek vannak benne, ugye nem győzöm hangsúlyozni, a magyar üzemanyag, amit te itt kapsz, itt Európa szívében, közepében, Magyarországon, amit a Holdról is lehet látni, ugye Magyarországot. Itt bizony nem igazán fasz az üzemanyag, és ha szerencséd van, akkor talán tavasszal el tudod indítani eme motorkecskédet, vagy a éppenséggel nem csak ezt, hanem ami karburátoros, amit a macskám is megbír csinálni, vagy pedig nem, és akkor össze-vissza telefonálsz ugye tavasszal minden motorszerelőnek, de hát azok a motorkerékpár pitakolók, akiknek ugye idézőjelben van már némi gyakorlatuk és hírnevük, az neked nem fogja tudni azonnal megcsinálni a motorciclédet, mert tavasszal jönnek a szervizmunkák, és ugye mindenki el van havazva, majd talán igen, beírnak, mint tudom én, januárba telefonálsz, az talán februárba kapsz időpontot, amikor is elhozhatod a motorkerékpárat ide, vagy hozzám, vagy a kollégákhoz, és akkor meg lesz ugye pitakolva, hogy mosolygó arccal szelhesd az utakat, amikor eljön az igazán motoros idő, tehát a meleg, csapadékmentes meleg. Most hideg van, 15 fok, és egyfolytában esik az eső, verjen bele, de hát mindig valami miatt panaszkodik az ember. Ugye 1 hónappal ezelőtt dögöltünk meg a melegbe, most meg fúlunk meg a hidegbe. Na mindegy, ez van, ugye itt Magyarországon ne nagyon panaszkodjunk, idézőjelben csak a Duna, illetve a Tisza környékén félhetnek az emberek, ugye mert elönti szerencsétleneket a víz, nem úgy, mint nagy Deutschland országban, ugye, hogy egyik pillanatról másikra leesett a térdigérő hó, majd most megkaptak kb. Négyzetméterenként 1 hektó vizet a hóra, úgyhogy nekik nagyon frankó ez az ősz. No, de nagyon átkanyarodtam ettől a témától, ugye ez a motorkecskét javítom jelen pillanatban hetfőn, imádom a hetfőt, jaj, de utálom.
de ugye a hétfő is ugyanolyan munkanap, mint az összes többi más, és dolgozni kell, mert én még nem vagyok nyugdíjas, pedig már úgy szeretnék nyugdíjas lenni, vagy pedig rokkant, leszázalékolt nyugdíjas, hogy csak várjam a postást a pénzzel, természetesen ez nem igaz. Se nyugdíjas nem akarok lenni, mert ha mondjuk már nyugdíjas, az már idézőjelben nem vár semmit, csak a halált. Én még nem akarom várni a halált, mert ahhoz még idézőjelbe fiatal csirke vagyok, hogyha lehet ezt így mondani, és hogy fiatal bika, inkább bika, mint csirke, fiatal bika vagyok én még ehhez. Hát a rokkant nyugdíjhoz igen, közel álltam mindig is, ugye aki motorozik, az közel áll a rokkant nyugdíjassághoz, de ugye kinek, hogyan motorozik vele a védőszentje? Hála a Jóistennek, velem mindig a hátsó ülésen ül, kivétel, ha viszek valakit, de akkor meg felültetem a kormányra, és velem jön, és idáig még mindig megúsztam a rokkant nyugdíjasságot, remélem, hogy ezek után is nagyon sokáig így fog ez történni, de ismételten elkanyarodtam a témától, ugye ettől az intrudertől, és még ráadásul ezt oly módon kell összepitakolni, hogy ez megy bizony a héten műszaki vizsgálatra, tehát friss műszaki vizsgálat is lesz a Motor Kecskénél, úgyhogy rajta vagyunk a tésztán, akarom mondani a témán. Ennyit szerettem volna nektek mondani. Isten meghágjon benneteket, köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!